Igaz, hogy süt a nap, de igazi hóviharba kerültünk. A leolvadó zúzmarát meg a porhót hordja le a szél. Beteríti az egész völgyet. Az igen. Látszik, hogy milyen idő van. Orkán erejű szélnek látszik, de nem az. De azért az összes havat lefújja a fákról. Teljesen beterítette az erdőt az előbb is ez a széllökés. De hol van ilyenkor a sok híres, nevezetes turista? Vasárnap délbe kellemes, jó sarkvidéki idő van, sehol senki az egész hegyen. Megyünk föl most már az Ősember barlanghoz. Itt vagyunk a kisvasút végállomásánál.